Sziasztok! A vallásokkal és egyházakkal foglalkozó videósorozat ezen részében a buddhizmusról lesz szó. Szeretnék mindent megtenni annak érdekében, hogy a videó megtekintése után a lehető legszélesebb látókörrel rendelkez a buddhizmust illetően. Azonban szeretném megjegyezni, hogy én magam nem vagyok valláskutató, sem teológus, illetve még csak nem is vagyok kifejezetten szakértője sem a témának. Emellett megesett, hogy bizonyos kifejezéseket a számodra nem megszokott módon fogok ejteni, ugyanis az eredetileg szanszkrit és páli nyelveken túl a buddhista kifejezések más nyelveken, egyéb formákban is megtalálhatóak. Kezdődjön tehát az objektív és informatív videó a buddhizmusról. A nézéséhez kellemes időtöltést kívánok. Tartsatok velem! A buddhizmus a világ egyik legrégebbi vallása, amely több mint 2 évezredes múltra tekint vissza. A vallás gyökerei Indiából erednek, és jelenleg a világ 4. legtöbb követővel rendelkező vallásának számít. Számszerűsítve az emberiség 7%-át jelenti, ami valamivel több mint fél milliárd követőt tartalmaz. De mi az a buddhizmus? Ki volt Buddha? Mi a dharma, a nirvána, a szamszára, és ki pontosan a dalai láma? Derítsük ki közösen. Ki volt Buddha? Utazzunk vissza az időben körülbelül 2500 évet. A történetünk ugyanis Krisztus előtt 480-ban kezdődik. Egy Gautama Sakyamuni, vagy más néven Gautama Siddhartha nevű fiú megszületésével. A fiú hercegként született a mai Nepál területén. Siddhartha apja Sudhodana volt az uralkodó az akkori Sákya királyságban. Sudhodana azonban a fia megszületése előtt egy jóslatot kapott, miszerint a születendő gyermek egy vallási uralkodó lesz, ahelyett, hogy átvennél tőle a politikai hatalmát. Más legenda szerint azonban 2 sors állt Siddhartha előtt, mégpedig, hogy átveszi apjától a trónt, sőt világuralomra tör. A másik lehetőség, hogy szent lesz és vallási vezető. Az apja, hogy elkerülje a profécia beteljesedését, ugyanis nem szerette volna, hogy a fia szent vallásvezető legyen. Sudhodana elrendelte minden szolgájának, hogy azok gondoskodjanak arról, hogy fia semmilyen módon se találkozzon, semmilyen módon se érintkezzen a külvilággal. Siddharthát teljesen elzárva tartották, amennyire csak tudták, hogy az ne találkozzon az öregedés, a szenvedés és a halál fogalmával. Siddhartha arra a sorsra volt ítélve az apja által, hogy egész életében csak a szépet és a jót tapasztalhassa. Így egy díszes palotában élt, a ruhái, ékszerei és az ételek, amiket evett, mind-mind a legnagyobb fényűzést tükrözték. Mindezek mellett az apja elküldött minden olyan szolgálót Siddhartha mellől, akik betegek lettek, vagy megöregedtek idővel. Senki sem beszélhetett a gyermek Siddharthának az emberi szenvedésről, illetve magáról a halálról. Így mivel Siddhartha nem érezte a világ problémáit, egy elégedett és boldog gyermekkor tudhatott magáinak. Majd 29 éves korában, miután az apja végre megengedte számára, hogy elhagyja a palotát, Siddhartha olyan dolgoknak lett szemtanúja, amelyeket addig el sem tudott képzelni. Legelőször meglátott egy ráncos öregembert, majd egy beteget, végül egy halott holttestét. A látottak mély kérdéseket vetettek fel a 29 éves Siddharthában, ami után komoly, egzisztenciális válságba került. A fő gondolat, ami megfogalmazódott benne, az volt, hogy miért is kellene bármit is tenni az életben, ha annak úgyis vége lesz, és mind meghalunk. A gondolat menete szerint az öregség, a betegség és a halál egy olyan komoly ellenség, amelyet nem lehet legyőzni. Azonban értelmetlenné is teszi magát a létezést. Ezután, a felismerése után Siddhartha egy későbbi látogatásának alkalmával egy hajléktalan szerzetesre bukkant, aki elajándékozta minden vagyonát, hogy az akkori szerzetesi életmódjának szentelhesse az egész életét. Siddhartha megdöbbent a szerzetesen, ugyanis a sokkal kiegyensúlyozottabbnak és boldognak látszott. Az ő hatására döntött úgy, hogy felhagy mindennel, ami eddig őt jellemezte, illetve hátrahagyja mindenét, amilyen csak volt. Ezennel Gautama Siddhartha fő célja az lett,
hogy megtalálja a választ a szenvedés és a halál kérdésére. Siddhartha ezt követően 6 éven át járta Indiát, és tanulmányozta a jóga, illetve a meditációs mesterek tanításait. Csatlakozott az erdőben élő remeték csoportjához, akik szélsőséges, aszkéta módon böjtöltek, amiközben intenzív meditációt gyakoroltak. Ez idő alatt, azaz 6 éven keresztül Siddhartha szó szerint csak az ölébe fújt magvakat ette. Mondanom se kell, hogy a 6 év elteltével alig volt több csupán, mint egy élő csontváz. Azonban végül is nem látta értelmét mindannak, amit az évek alatt tett. Nem kapott választ a kérdéseire. A legenda szerint ekkor egészen pontosan úgy érezte, hogy a remetelét csak még távolabb taszította őt a megoldáshoz vezető úton, ahhoz képest, mint amikor elindult rajta. Ekkor felismerte, hogy a megoldás a jó út, amelyen választ kaphat a kérdéseire, valahol az élet örömeinek teljes megvonása és a fényűző hercegi életmód között található. Így nem folytatta tovább az aszkéta életmódot, és ismételten ételhez nyújt. Majd leült egy fa alá. Ez alatt a bizonyos bódifa alatt megesküdött, hogy addig meditálott egy ültőhelyében, amíg választ nem kap a kérdéseire. Siddhartha ekkor napokon keresztül ült, és gondolkodott. Majd rájött, hogy a kulcsa megértéshez a vágyaktól való megszabadulás. Szerinte a vágyak megsemmisítése kiküszöböli a szenvedés átélését is. A gondolatmenet szerint csak azért szenvedünk, mert elvárásaink vannak a dolgok történését illetően, amely teret enged a csalódásnak, illetve a szenvedésnek. Ekkor Siddhartha állítólag úgy érezte, hogy a felismerés miatt már nem fél az öregedéstől, a betegségtől és a haláltól. Rájött, hogy a világ folyamatosan változik, azonban csak egyetlen dolog van, amit az ember egy ilyen felismerés után tehet, hogy elfogadja azt, sőt, megszereti a változásokat. Ha valaki megszabadul a vágyaktól, akkor az illető elméje és érzékei megtisztulnak. Ez az empátia és az öröm kapuja, mondják a buddhisták. A jelenleg Bodhifának nevezett fa alatt Gautama Siddhartha elérte a megvilágosodást. Ez a fa Biharban található, India északkeleti részén. Ezt a bizonyos megvilágosodási aktust nevezik a buddhisták nirvanának. A megvilágosodása után 49 napot csendben kellett töltenie, majd egy új életet kezdett, és Buddhának kezdték nevezni. A Buddha szó szanszkrit eredetű, és azt jelenti, hogy az, aki megérett az ébredésre. Buddhának azt nevezik, aki elérte a buddhasságot, azaz felébredt az igazságokra, és megszabadult a szenvedéstől, akár csak Siddhartha. A történelem folyamán több buddha is létezett, de a legismertebb ezek között a már említett Gautama Siddhartha, aki ezzel együtt a buddhizmus alapítója is egyben. A legelterjedtebb buddhista szemlélet szerint Buddhának mindenkit tekintünk, aki eléri a megvilágosodást. Függetlenül attól az általánosan elterjedt elképzeléstől, hogy Buddha egy személy, illetve Buddha maga Siddhartha volt. Ebben egyébként különböznek a buddhista irányzatok elképzelései is, de erről egy picit később fogunk beszélni. A Buddha lét egy olyan állapot, amelyhez a megvilágosodás vezet. Tehát nem maga a megvilágosodás útja, ez már maga a megvilágosodás léte. Siddhartha a követőit nem hagyta írásos segítség nélkül, bár nem ő írta le, de a követői leírták, hogy pontosan hogyan is kell élni az életet, hogy valaki Siddharthához hasonlóan a megvilágosodásra juthasson. Ezen literatúrák első része a 4 nemes igazságot tartalmazza. Nos, akkor nézzük is, hogy pontosan mik ezek a bizonyos nemes igazságok, amelyekről Siddhartha beszélt. Az első van szenvedés, vagy más néven az élet dukkha. A dukkha szintén egy ősi szanszkrit szó, amely legprecízebb fordítása angol nyelvre suffering, vagyis a szenvedés. De a buddhista értelmezés szerint ez a fajta szenvedés inkább egy olyan elkeserítő elégedetlenség, semmint valódi kényszenvedés. Ez szerint az emberek mindig elégedetlenek, mert ragaszkodnak az átmeneti dolgokhoz. A dukkha azok a dolgok, amelyek akkor változnak, amikor nem akarja az ember. Ezek között a legfőbbek az öregedés, a betegség és maga a halál. A dukkha az, ami nem felel meg az elvárásoknak. A dukkha azt sugallja, hogy az élet
még ha nem is feltétlenül mindig fizikai módon, de alapvetően fájdalmas, vagyis kiábrándító és megüresítő. A második nemes igazság a szenvedés oka, vagy más néven, hogy a dukhát a vágy okozza. Az emberek vágynak és ragaszkodnak a javakhoz, az emberekhez, a hatalomhoz és magához az élethez. Így végül állandóan csalódniuk kell. Ugyanis ezek a dolgok egyszer mind véget érnek. Az emberek olyan dolgokat akarnak, amikkel nem rendelkeznek, és olyan dolgokat akarnak, amelyek soha nem változnak meg. Azonban mindig minden változik. Minden, amiről azt hisszük, hogy tulajdonoljuk, valójában csak kölcsön van. Az emberek örökké akarnak élni, és azt akarják, hogy a szeretteik is pontosan ugyanolyanok legyenek. Azonban egy folyton csordogáló patakot nem lehet megállítani. Nem lehet állandó kapcsolata az embernek egy mulandó világgal. Így végül minden élet csalódással végződik. Buddha szerint a vágy úgy táplálja a szenvedést, mint a fa a tüzet. A tűz mindent felemészt, amit érzelmileg táplálsz, és minél fontosabb valami, annál több tüzelőanyagot igényel. Az egyetlen módja a hatékony tűzoltásnak, ha abba adjuk a vágyakozást. Buddha azt tanította, hogy a boldog élet titka az, hogy ragaszkodás nélkül élvezd azt, amit van, és ne azt akard, amit nincs. A harmadik nemes igazság, hogy a szenvedésnek van vége. Más néven, a szenvedésnek vége lesz. Mivel mi okozzuk a saját szenvedésünket, meg is tudjuk magunkat gyógyítani. Bár a velünk történt dolgok felett nincs feltétlen hatalmunk, de a reakcióinkat valójában mi irányítjuk. A negyedik nemes igazság a szenvedés végéhez vezető út maga, avagy a 8 rétű ösvény, amely a szenvedés végéhez vezet. A 8 rétű ösvény, vagy más néven a középút, egy 8 lépéses útmutató a vágyfüggő elme átalakításához. Habár útnak hívják ezeket, de az értelmezés szerint inkább amolyan kerekek, amelyeken gördül a buddhisták élete. Most nézzük a 8 utat részletesebben. A helyes nézet. A helyes nézet elfogadja a 4 nemes igazságot. A szenvedés létezik, de Buddha tanításainak követésével a kiút is megtalálható. Ehhez a helyes nézetre van szükségünk. A helyes gondolatok. Buddha azt mondja, hogy a legrosszabb ellenséget sem tud annyit ártani neked, mint a saját gondolataid. Tehát ne hagyd, hogy az olyan negatív gondolatok, mint a kapzsiság, a félelem és a szorongás elhomályosítsák az elmédet. Töltsd tele az elmét szeretettel, kedvességgel és együttérzéssel. Az ezekből fakadó pozitív gondolatok minden esetben a segítségedre fognak válni az életben. A helyes szándék. A helyes szándék segítségével az elme kicsiny kertjében minden pozitív gondolat bizony megöntözi azokat a bizonyos jóra termett virágokat, amelyek, mikor beérnek, betöltik az elmét a helyes és építő gondolatokkal. Annál az elménél, amelyben kedvesség és empátia lakozik, a mohóság gyomjai nem férkőzhetnek be, és nem kapnak táptalajt a növekedéshez. Mindehez azonban dolgozni kell, és legtöbbször kemény munka vezet el odáig, hogy valaki elméjen mentes legyen a gaztól, amely tiszta elmét később is ápolni kell. A helyes beszéd. A helyes beszéd eléréséhez nélkülözhetetlen összpontosítani a pozitív gondolatokra. Ellenben rejtőzni kell a negatív gondolatoktól, mint amilyen például a pletyka, a bántó szavak és a hazugságok. Ezek csak szenvedést teremtenek, és elvesznek attól, aki adja, illetve attól is, akinek adják. A helyes cselekvés. Buddha az ahimsa, azaz az erőszakmentesség filozófiáját tanította. Az ahimsa egy szanszkrit kifejezés, ami erőszak nélküliséget, vagy nem ártást jelent. Ez egy fontos elv az indiai filozófiában, illetve vallásokban, és a buddhizmus mellett jelen van például a dzsainizmusban és a hinduizmusban is. Az ahimsa arra ösztönzi az embereket, hogy kerüljék az erőszak minden formáját, beleértve a fizikait és a verbálisat is. Gautama Siddhartha mellett például a hindu Mahatma Gandhi is gyakorolta az ahimsa elvét. Nos, felmerülhet benned a kérdés, hogy mégis mi különbség van a széles körben elterjedt pacifizmus kifejezés és az ahimsa között. Az ahimsa és a pacifizmus egyaránt olyan elvek, amelyek az erőszakmentességet hirdetik.
Azonban a kifejezések különböző kulturális és vallási háttérrel rendelkeznek. Az ahimsa egy specifikusan indiai eredetű és az indiai kultúrában, illetve az indiai vallásokban használatos szanszkrit kifejezés. Míg a pacifizmus egy szélesebb körben értelmezhető, eredetileg a latin pax szóból származó kifejezés, amely a béke és a nyugalom jelentését hordozza magában. Az ahimsa egy lokális jelentéssel bír, míg a pacifizmus egy globális elv, amely független és nem korlátozódik vallásra vagy kultúrára. Ebből adódóan, ha az indiai vallások erőszakmentes elvéről beszél valaki, bár a pacifizmus kifejezés is helyes, de mégis az ahimsa elv kifejezés a legpontosabb. Most térjünk vissza a helyes cselekvés útjára. Buddha szerint ahelyett, hogy másokat bántanál, törekedj arra, hogy szeress. A jó cselekedetek közé tartozik többek között a harag legyőzése, a gonoszság legyőzése a jóval, az aljasság legyőzése a nagy lelkűséggel, illetve a hazugság legyőzése az igazsággal. A rossz cselekvések közé tartozik a buddhizmusban az ölés, a lopás, a drogozás, illetve az alkohol, illetve a tisztátalan szex. A helyes életmód. Kerülnie kell minden buddhistának azokat a munkákat, amelyek halállal, fegyverekkel, rabszolgasággal, állatoknak okozott fájdalommal, drogokkal és bármilyen kizsákmányolással járhat. Azonban a megélhetés gondolata nem feltétlenül egyenlő az általános foglalkozás kifejezéssel. Egy buddhistának minden körülmények között őszintének és kedvesnek kell lennie, beleértve az élet minden aspektusát és területét. Az utolsó 3 út mind a meditációhoz kapcsolódik, a következővel kezdve. A helyes erőfeszítés. A helyes erőfeszítés a helyes gondolatokra épül. Ez azt jelenti, hogy erőfeszítéseket kell tenni minden jó gondolat befogadására, és azok létrehozására, valamint a rossz gondolatok kiszorítására. Ugyanis az erőszak, a gyűlölet, a kapzsiság és a szorongás mind-mind negatív gondolatokként születnek. A helyes figyelem. A tudatosság odafigyelés. A figyelem folyamatosság. A figyelem segít, hogy a jelenben legyünk, anélkül, hogy ítélkeznénk, és segít, hogy a zavaró gondolatok ne ráncsanak ki a valóságból. Ezen értelemben a helyes figyelem azt jelenti, hogy ha fagylaltot eszel, akkor egyél fagyit. Ha vásárolsz, vásárolj. Ha sétálsz, sétálj. Ha dolgozol, akkor dolgozz. És ne töprengj olyan dolgokon, amik elterelhetik a figyelmedet. Ugyanis a gondolatok elterelése minden esetben kárt okoz a buddhizmus szerint. A figyelem segít az embereknek megérteni a saját elméjük és testük működését. Így az ember minden pillanatban láthatja, mi vált ki belőle pozitív és negatív reakciókat. A helyes éberség nem engedi, hogy az érzelmek kavalkádja, és a szeszélyes természet által sódorodjunk az életben. A helyes figyelem elősegíti a tiszta gondolkodást, és ezáltal rendezettséget teremt. A helyes koncentráció. Míg az éberség olyan, mint egy hatalmas háló, amely mindent képes tartalmazni, a helyes koncentráció olyan inkább, mint egy lézersugár, amely egy adott dologra képes csupán ráfókuszálni. A koncentráció ugyanis sohasem működik általános értelemben, egyszerre több dologgal kapcsolatban. A helyes koncentráció az, amit az emberek legtöbbször magával a meditáció gyakorlásával szoktak azonosítani. A megfelelő koncentráció használatával egy buddhista meditáció közben képes annak elméjét csupán egyetlen dologra összpontosítani. Legyen szó akár a levegővételről, vagy a szívdobbanások figyeléséről. A lényeg az, hogy az illető csupán egyetlen egy dologra koncentráljon, míg minden mást egyszerűen kizár az elméjéből. A figyelem megőrzése Buddha szerint segít, hogy betekintést nyerjen az illető a valóságba. A helyes koncentráció betekintést enged a legmélyebb gondolatokba, és segít a megértésben, hogy visszafejthetőek legyenek az ok-okozati viszonyok. Ezzel összefüggésben meghatározhatóvá válnak bizonyos vágyak okai, amelyek ismeretében megakadályozható lesz, és kivéthetővé válik maga a vágyódás. Nos, az előbb felsorolt és magyarázott 8 ösvény teljes megértésen nem feltétlen egyszerű, és nem is kell azonnal megérteni őket. Ahhoz, hogy valaki magáévá tegye a buddhista tanokat, rengeteg időt kell tanulással és gyakorlással töltenie.
a fő következtetés az, hogy Buddha azt tanította, hogy a 8 rétű ösvény megszabadítja az embereket a szenvedéstől. Ezt az utat követni alapvetően nem jelenti azt, hogy valaki feladja az életét, a családját, a barátait, és abba hagyja az érzelmek táplálását. Az igazságok és az ösvény arról szól, hogy nem találunk boldogságot a valósághoz való ragaszkodásban. A boldogság abból fakad, hogy megtisztítod az elmédet a vágytól, és a minden dolog iránti örömmel és együttérzéssel helyettesíted azt. Ahelyett, hogy irányítani próbálnád a történéseket, el kell fogadnod mindent, ami körülötted történik. Miközben élvezel minden pillanatot úgy, ahogy van. A nemes igazságok és a 8 rétű ösvény mellett van még néhány fontos buddhista hiedelem is, amilyen például a karma. A karma egy ősi szanszkrit szó, amely jelentése cselekvés. Azonban itt nem simán súlytalan cselekvésről van szó, hanem minden cselekvés, ami karma, annak minden esetben következménye is van. Ha rossz vagy jó cselekedeteket követel valaki, az minden esetben láncreakciót vált ki, amely később visszatér magához a cselekvőjéhez. Ez egy amolyan bumeráng, ha úgy tetszik. A karma azonban lehet pillangó hatás is, ami azt jelenti, hogy egy kis rossz cselekedet, akár aránytalanul nagy, vagy végzetes bajt is hozhat a cselekvőjére nézve az idő elteltével. Nos, a pillangó hatás kifejezés a kaotikus rendszerek elméletéből ered, és azt írja le, hogy egy kis változás vagy esemény a rendszer egy pontján exponenciálisan nagy hatást gyakorolhat a rendszer más részeire. A kifejezés eredete a kaotikus rendszerek Lorentz effektusához köthető, amelyet Edward Lorenz meteorológus fedezett fel. A kifejezés az 1970-es években vált népszerűvé, amikor Lorenz megfigyelte, hogy egy kis változás egy meteorológiai modell kezdeti feltételeiben akár teljesen eltérő időjárási eredményekhez is vezethet. Lorenz egy alkalommal a pillangók szárnyának rezgésével példálozott, mint a lehető legjelentéktelenebb ráhatást a környezetre. Ezzel a példával azt szerette volna bemutatni, hogy mennyire érzékenyek a kaotikus rendszerek. Azóta a kifejezés elterjedt, és a popkultúra részévé vált. Jelenleg nem csak a meteorológiával kapcsolatos kifejezésként él a köztudatban, hanem többek között a társadalomtudományban és a gazdaságtudományban is használatossá vált. Visszatérve a buddhista szemléletű karma kifejezésre, a cselekedetek következménye nem mindig az illető aktuális élete alatt tér vissza hozzá, hanem a buddhisták úgy vélik, hogy a tettek a következő életekre is hatással vannak. A karmát inkább egy amolyan természeti törvényként értelmezik, mint például a gravitációt, semmint a jutalom és a büntetés valamiféle ítélkezési eszközének. A karma ekképpen nem egy felsőbb hatalom, isteni közbeavatkozás eredménye, hanem a természet alapműködésének része, és úgy van kalibrálva, hogy ez mindig, minden esetben és minden tekintetben az egyenlőségre összpontosuljon. Volt szó a pillangó hatásról a rossz cselekedetek esetében, azonban ugyanez az exponenciális fejlődés szerintük megfigyelhető a jó tettek esetén is. Így ha valaki jó életet él, annak minden esetben jó hatással lesz, míg ha valaki rossz életet él, annak minden esetben katasztrofális eredménye lesz. A buddhisták szerint a karma egy mag, amelyet az ember elvet. Amilyen magot vetett el az illető, olyan termést is fog learatni később. Ha elültetsz egy almamagot, minden esetben egy almafát fogsz kapni, nem pedig banánt vagy mangót. Ugyanígy, ha elültetsz egy gyilkos magot, akár csak egy gondolat által, az minden esetben halálos termést hoz a napvilágra. A buddhizmus szerint, ha tudni akarsz a múltbéli életedről, nézd meg a jelenlegi testedet. Ha meg akarod ismerni a jövőben életedet, nézd meg a jelenlegi elmédet. Annak ellenére, hogy a karma befolyásolja az életkörülményeket, az nem a sors. A buddhizmus azt tanítja, hogy minden ember minden pillanatban megváltozhat, és jobbá teheti az életét. Ezáltal elveti a determináltság, az eleve elrendelés fogalmát. Amikor a karmáról van szó, valójában nem is mindig a tett, hanem a szándék számít. Így megesett, hogyha egy jó ember rossz szándékkal tesz jót másokkal, az a szándék rossz karmát eredményez. Azaz hiába tesz jót egy jó életet élő személy, ha a tett mögött rossz az indíték. Ha például véletlenül összenyomsz egy hangyát,
akkor nem generálsz rossz karmát automatikusan. Azonban, ha mindezt direkt csinálod gonoszságból és azzal a szándékkal, hogy szórakozásból elvegyél egy életet, akkor rossz karmára kell számítanod. A karma azt is befolyásolja, hogy hogyan fogsz újjászületni a halál után. Az, hogy milyen testbe és milyen körülmények közé születsz, az a buddhisták szerint mind-mind a karma mérlegének köszönhető. A karma után most nézzünk egy másik alapvető hitet, amelyet a buddhisták alapigazságnak gondolnak. Az újjászületés. A videó eddigi részében már említve volt az újjászületés fogalma. Az újjászületés egyik legfontosabb kapcsolódása a karma, amely nem csak az aktuális életünkben befolyásolja az életünk alakulását, hanem arra is hatással van, hogy miként születik újjá valaki a halála után. A buddhisták úgy vélik, hogy a születés, a szenvedés és a halál kezdet nélküli és végtelen ciklusban történik, amely romantikus elképzelést szamszárának hívnak. A szamszára szó eredete a szanszkrit nyelvből származik. A szó két részből áll. Az első része a szam, ami azt jelenti, hogy össze vagy együtt. A szó második része pedig a szára, ami járást vagy mozgást jelent. Tehát a szamszára szó jelentése szó szerint összejárás vagy körforgás. A szamszára fogalmát a buddhizmus mellett a hinduizmus és a dzsainizmus vallások is elismerik. A hagyományok szerint a lélek újra és újra megszületik, és ebben a körforgásban, vagyis a szamszárában tapasztalja meg a szenvedést és az örömöt. A cél a szamszára megszakítása és a nirvána elérése, amely a szenvedések és újjászületések körforgásának végső megszűnését jelenti, amikor is a lélek visszatér a végső valósághoz, vagy más néven az abszolút valósághoz. Amikor Buddha elérte a nirvanát, megszökött az újjászületés körforgásából. A vágy és a karma az, amelyek tovább és tovább tolják a ciklust. Amikor egy élet egy testben véget ér, a karma azt az életet egy új testbe vonzza, az előző élet emléke nélkül. Azonban érdekes, hogy ezt a ciklikus végtelenséget még akkor is befolyásolja a karma, ha az éppenséggel jó vagy rossz. Ezen értelemben a karma önmagában a körforgásban tartja az embert. A végtelen létezésből való kitörés egyetlen módja a buddhisták szerint a vágy, a szenvedés és a karma létrehozásának leállítása és a nirvána elérése. A nirvána. A nirvána, vagy a megvilágosodás helye nem az, ahova minden áron el kell mennie a jó embereknek. Ez ugyanis a buddhisták szerint nem egy olyan hely, mint a teisták mennyországa. A nirvána egy lelki állapot. Buddha elérte a nirvánát, amely után még 45 évig élt. Bár a buddhizmus irányzatai és ágainak hagyományai eltérnek a túlvilági létezések képében, vannak olyan buddhista irányzatok, amelyek rendelkeznek egyfajta mennyország képpel és pokollal, azonban ezek nem a nirvána állapotában léteznek, és a bennük lévő lelkek szintén a szamszára fogságában vannak. A nirvána ezzel szemben egy menekülés a teljes szamszára ciklus elől. A nirvána azt jelenti, hogy kifújni. Szerintük ugyanis a megvilágosodás, vagyis a Buddha állapota azzal kezdődik, hogy az ember kifújja magából a vágy tüzét. Ez az az állapot, amikor abba hagyja azt, hogy úgy gondolja magára, mint én, és ehelyett együttérzéssel tölti tele saját magát az egész világegyetem és minden benne létező iránt. Ha valaki eléri a nirvánát, abba hagyja a karma generálását, és soha többet nem születik újjá. Bárki, aki el akarja érni ezt az állapotot, megfelelő erőfeszítéssel megteheti azt. Ez az oka annak, hogy Buddha a felvilágosodás utáni életének hátralevő 45 évében az indiai szubkontinensen utazott és tanított másokat, hogy hogyan meneküljenek meg a szenvedéstől és a haláltól. Majd a 45 éves misszió végén, 80 éves korában végleg lehúnyta szemeit. Szidhárta halála után a Sangha néven ismert szerzetesi közösség terjeszteni kezdte a tanításait. Buddha, vagyis Gautama Szidhárta tanításait dharmának nevezik. A dharma tartalmazza a 4 nemes igazság tanítását, a 8 rétű ösvény tanítását, a nirvánát, mint végső cél meghatározását, illetve más fontos tanításokat is, mint például a függő keletkezés,
amely szerint okokozati összefüggés van a pszichológiai jelenségek között, és az állandó én nem léte tanítását, ami szerint az egót és a ragaszkodást teljes mértékben el kell törölni, mert ezek csupán az ember által alkotta illúziók. Nos, a Sangha néven ismert közösség a buddhistákat vagy a buddhista szerzetesi közösséget jelenti. Hagyományos értelemben a Sangha a buddhista szerzetesek zárt és szigorú közössége, akik az elvonult életet élve követik a buddhista út tanításait. Azonban a modern értelmezésben a Sangha magában foglalja a laikus buddhistákat is, akik szintén gyakorolják a hitet és támogatják egymást a spirituális fejlődésben. Azonban vannak bizonyos kontextusok és buddhista ágak, ahol a csak megvilágosodott buddhák közösségét hívják Sanghának. Az első Sangha közösség elkezdte terjeszteni buddha tanításait, a dharmát Ázsiában, amely végül sok helyen meghonosodott. Fontos látni, hogy buddha tanításai nem bonyolultak, illetve a be nem tartásuk nem vezet semmilyen isteni csapáshoz. A buddhizmusban nincsen mindenek felett álló Isten, aki megbüntethetné az embereket. Ez lehet az egyik fő oka annak, hogy miért is annyira népszerű buddhistának lenni manapság. A buddhizmus bizonyos tekintetben nem tekinthető vallásnak. Amellett, hogy nincs istenük, nem értelmezik a mindenható fogalmát, és hiányzik maga a teremtés fogalma is. A buddhizmus egy életfilozófia inkább, egy ösvény, amely kizárólag a szenvedés megszüntetésére koncentrál, semmi másra. Habár nincs istenük, a Mahayana buddhizmusban számos bodhisattva található, akik minden lény megváltását segítik. Azonban ez a buddhista főirányzat nem szerepel Buddha dharmájában alapvetően. A Mahayana a buddhizmus 3 fő irányzatának egyike. A Mahayana buddhizmus kifejezi a szélesebb közösségi és egyetemes szemléletet, valamint az önzetlen segítségnyújtás fontosságát. A Mahayana hívői amellett, hogy hisznek bizonyos isteni alakokban, úgy vélik, hogy minden lény számára elérhető a megvilágosodás állapota, és nem csak a bizonyos kevesek számára. A Mahayana bodhisattváinak nincs úgy elfogadott létszáma, hogy pontosan mennyien is lennének. Ugyanis ebben a témakörben nincs egyetemes egyetértés a valláson belül. Azonban minden bodhisattvának külön tulajdonságokat tulajdonítanak, így saját személyiségük van, ha úgy tetszik. Ilyen például Avalokitesvara, a könyörületes tekintetű, Manjushri, a bölcsesség bodhisattvája, valamint Samantabhadra, az örök jelenlét bodhisattvája. Ezek a lények a saját kiteljesedésüket és céljukat abban látják a Mahayana buddhisták szerint, hogy segítsenek mindenkinek a nirvana állapotába kerülni, és véglegesen meghalni. A bodhisattvák az elkötelezettséget és az önzetlenséget szimbolizálják. A skandák jelentése összesség, halom és tömeg. A buddhista tudomány szerint a létesülés 5 alapvető csoportosulását, vagyis aggregátumát jelentik. A skandák a feltételüktől függően keletkeznek és múlnak el. Az 5 skanda a forma, az érzékelés, az érzés, a törekvés és a tudat. A 6 érzékszerv a szem, a fül, a test, az orr, a nyelv és a tudat. A skandák tárgyai a forma, a hang, az érzet, a szag, az íz és az érzékelés. A buddhizmusban ezek a szanszára káprázatának a jelenségei. A történelmi buddha tanítása szerint ezek közül egyik sem én vagy enyém. A Theravada értelmezés szerint akkor keletkezik szenvedés, amikor valaki azonosul vagy ragaszkodik bármelyik aggregátumhoz. A szenvedéstől úgy szabadulhatunk meg, ha lecsökkentjük és megszüntetjük a ragaszkodást a skandákhoz. Vagyis a valóság látható és érzékelő tükröződéséhez. A Mahayana hagyomány hozzáteszi még azt is, hogy a legvégső felszabadulás úgy jön létre, hogy az egyén mélyen megtapasztalja, hogy az aggregátumok önállóan mindentől függetlenül nem léteznek. Az aggregátumokról való helyes gondolkodás és a skandák, vagyis a szamszára káprázatához való ragaszkodás megszűnését a buddhizmus ürességnek tekinti, amely állapot közvetlen előkapuja a nirvanának. A buddhizmus nem foglalkozik olyan egzisztenciális kérdésekkel,
hogy honnan jöttünk és hová megyünk. Az élet a buddhizmus szerint értelmetlen, és minden létezés lényege a szenvedés átérése, majd a halál. A születéseknek nincs kezdete, amiből azt következik, hogy a haláloknak sincs. A szamszára azonban nem olyan mindent átható erő, amely működtetne bármit is, hanem csak átalakít és formálja jelent az anyagból összerakott életet. Ebből a szempontból nem számít semmi más, csak az ebből való kikerülés és a nirván állapota, amely a végső halált jelenti. Ez a buddhizmus doktrinája. Buddha szerint a végső halál nem egy büntetés, hanem maga a végcél, amely előtt minden hiába való, és amely fő gátlója a vágyakozás. Buddha tanításai, a dharma útmutatást ad a szenvedés elől való meneküléshez, a szamszára elhagyásához és a nirvána eléréséhez, ahogyan azt ő is tette. Szerinte azonban az az igazán fontos, hogy az emberek azokat a tanításokat használják csupán, amelyek az illető személyes életkörülményei között működnek. Ahogy a Dalai Láma mondta, ha úgy találod, hogy a tanítások megfelelnek neked, alkalmazd őket az életedben, amennyire csak tudod. Ha nem felelnek meg neked, akkor ne foglalkozz velük. Ez lehet a fő ok annak, hogy a buddhizmusnak jelenleg több tucat különböző fajtája létezik. De napjainkra a 3 legnagyobb ága a buddhizmusnak, a hínajána, a mahájána és a vadzsajána. A hínajána irányzaton belül található legnagyobb ág a théraváda. A théraváda jelentése az öregek iskolája, amely a buddhizmus legősibb irányzatának, legrégebb óta fennmaradó ágának számít. A théravádaiak számára az olvasás alapvető fontosságú. A szútráknak nevezett szövegek sorozatát használják, amelyek Buddha gondolatainak szóban átadott tanításain alapul. A szútrák megírásának körülményei és időszaka nem határolható be minden kétséget kizáróan, de leginkább Buddha életének idejére datálják őket. Ezek, vagyis a szútrák a bizonyos ősi páli nyelven íródtak. Ezért ezeket a szövegeket a páli kánonnak is nevezik. A több tucat buddhista irányzat majdnem mindegyike különálló szövegeket használ a dharmán kívül, amelyekkel alátámasztani kívánják az eltérő szemléletüket a buddhizmuson belül. Ilyen a 3 részes Tipitaka, amely a théravádai ág szent kánonja. Ennek, vagyis a Tipitakának a 3 része nevezetesen a Vinaja, azaz a rendszer szabályai, a Sutta, vagyis a beszédek, és az Ábidáma, azaz a filozófiai és pszichológiai elemzések. A Tipitaka mellett ott vannak a Mahájána szútrák. A zen buddhisták szintén külön tanításokkal rendelkeznek, amely tanítások szövegei közül néhányat mester és tanítvány párbeszéd szerkezetben rögzítettek. Illetve a zen buddhistákon kívül a tibeti buddhizmus is eltér a főáramlattól a tanításaiban. Ők fontos szövegként kezelik a kandzsúrt, vagyis Buddha tanításait, és a tandzsúrt, azaz a magyarázatokat vagy kommentárokat. Azonban a felsorolt szövegek csupán csak néhány példát képeznek a sokféle buddhista irat közül. Fontos számításba venni, hogy nincs egy szöveggyűjtemény, amelyet minden buddhista egységesen elfogadna, illetve kifejezetten ellentmondásos iratok is vannak ezek között, amelyet relatíve kicsiny csoportok használnak és próbálnak értelmezni. A Buddha vacsana vagy Buddha vácana, azaz Buddha szava, azokra a buddhista hagyományok által elfogadott művekre vonatkozik, amelyeket bár elfogadnak Buddha tanításaiként, azok nem a történelmi Buddha, vagyis Siddhártha ténylegesen használt szavai voltak, csupán egyéb, azzal korreláló értelmezések. A nők szerepe a buddhizmusban nem teljesen egyértelmű. Buddha azt tanította ugyan, hogy a feleség engedelmeskedjen az urának, azt is tanította viszont, hogy a férj tisztelje a feleségét, amely forradalminak számított abban a korban. Mindazonáltal elfogadott tény, hogy a nők nem lehetnek buddhák, ugyanis ők nem alkalmasak a megvilágosodásra. A Mahájána szútrák szerint a nők is elérhetik a nirvánát, azonban nem női testben, ami eléggé elgondolkodtató és érdekes kijelentés. Azonban a Vadzsrajána buddhizmusban feltűnnek bizony női buddhák is. Buddha azt mondja a jövőbeli feleségeknek, hogy engedelmeskedjenek férjeiknek, kedveskedjenek nekik, ne bosszantsák fel őket a saját vágyaikkal, hamarabb keljenek reggel, és később feküdjenek le este, mint a férjük.
Ezen felül Buddha a férjes asszonyoknak felsorolja a feleségek típusait. Ezek között vannak olyanok, akik boldogtalanságra, és akik boldogságra vannak ítélve. Akik boldogságra vannak ítélve, azok alázatosak, társiasak, elöljárnak a gondviselésben, jó barátok és szolgalelkűek. Ezáltal Buddha többfajta feleségtípust is helyeselt a házasság kötelékében. Noha általánosan kijelenthető, hogy a buddhizmusban ideálisabbnak tekintik a cölibátusi szerzetes életet, elismerik a házasság intézményének társadalmi fontosságát is. Léteznek bizonyos útmutatások az ideális házastársi viszonyra vonatkozólag. Azonban a buddhizmus a szerelem és házasság témájánál sokkal magasabbra helyezi a nirvána állapotát. Olyan történetek igazolják ezt, mint például Nanda szerzetes és felesége története. Nanda a házasságkötésük után még ugyanazon a napon beállt szerzetesnek, és a buddhista Sangha kedvéért elhagyta újdonsült feleségét. A páli kánon ehhez hasonló történeteiben a szerelmet általában a szanszarához, az újjászületések állandó körforgásához való ragaszkodásként jellemzik. A buddhizmus a nemi életen kívül foglalkozik más kényes témákkal is, amely álláspontokkal jó tisztában lenni. A buddhisták az abortuszt mélyen elítélik, azonban az eutanáziával és a halálbüntetéssel kapcsolatban megoszlanak a vélemények, habár a halálbüntetés témájával kapcsolatban a legtöbb buddhista országban már eltörölték ezt az intézkedést. Bár már korábban említettük, de most nézzük meg egy picit részletesebben a buddhizmus irányait és ágait. A buddhizmus 3 fő iránya a hínajána, azaz a kis út, a mahájána, azaz a nagy út, illetve a vajrajána, azaz a gyémántút. A hínajána buddhizmus legősibb a mai napig létező ága a Theravada. A mahájána irányának ágai a Zend, a Nichiren, a tibeti, a Szingon és a tendai buddhizmusok. A harmadik irány, vagyis a vajrajána egyesek szerint igazából nem is külön irány, hanem a mahájána irányon belüli főágnak számít. Éppen ezért eltérés van abban, hogy 2 vagy 3 fő iránya van-e a buddhizmusnak. Azonban az irányok és a benne lévő ágak egyben mindenképpen egyeznek, hogy elfogadják a szanszkritül triratnának nevezett 3 ékességet, avagy a 3 drágaságot, amelyben a hívők úgynevezett menedéket vesznek, útmutatást remélve. A 3 ékesség első egysége maga Gautama Siddhartha, azaz Buddha. A második egység a Dharma, a harmadik pedig a Sangha. A Sangha azonban bizonyos ágak szerint és a 3 ékesség témájában nem a buddhisták átfogó gyakorló közösségére utal, hanem maga a megvilágosodott buddhák közösségét jelenti. Ezek azok a megvilágosodott személyek, akik segítenek másoknak, hogy eljuthassanak az ő szintjükre. A menedékvétel központi helyet foglal el a buddhizmusban. Úgy tekintenek a menedékvételre, mintha az azt gyakorló hivatalosan is buddhistává válna általa. Ezért számos Theravada buddhista pap páli buddhista éneket recitál a leboruló buddhistákkal együtt. Az elmélkedés a menedékvételben az egyik legfontosabb gyakorlat. Ez egy buddhista reflexió, amely alkalommal a hívők elmélyednek és gondolkodnak a Buddha, a Dharma és a Sangha tulajdonságai fölött. Ezeket a tulajdonságokat hívják a Dharma tükrének, amelyek segítenek elérni a megfelelő tudatot. Általánosan elmondható, hogy a Theravada ág kevesebb vallási szertartással rendelkezik, mint a buddhizmus más formái. Bár valamennyi bodhisattvát elismernek, azokat nem imádják, és úgy vélik, hogy Buddha, bár a legkövetendőbb példa, valójában egy nagyon is emberi figura volt. Siddharthát tartják a jelenlegi korszak egyetlen buddhájának, aki hátrahagyta dharmáját és szangháját, hogy segítsen másoknak a megvilágosodás elérésében. A Theravada buddhista országok közé tartozik Sri Lanka, Myanmar, Tájföld, Kambodzsa és Laosz. Most nézzük a már korábban említett másik legnagyobb és legfontosabb buddhista ágat, a Mahayánát. A Mahajána fiatalabb, mint a Hínajána, és hívői többnyire a kelet-ázsiai régióban élnek. A páli kánonhoz ragaszkodó hínajánai Theravádával ellentétben a Mahajánában több szöveg és tanítás is található. A Mahajána központjában a bodhisattvák vannak, amely megvilágosodott és segítőkész lényeket egyenesen imádják.
Ezek a lények ahelyett, hogy elhagyták volna az újjászületés ciklusát, úgy döntöttek, hogy maradnak, hogy segíthessenek a még nem megvilágosodott lényeken. A Mahayana buddhizmusban úgy vélik, hogy ebben a világban bárki kérhet segítséget a bodhisattváktól, más buddháktól és a szent lényektől. Ebben a vallási ágban a buddhisták különböző buddhákhoz és lényekhez imádkoznak, akár csak más teista vallások hívői, a saját istenükhöz vagy isteneikhez. A Mahayánát elsősorban Nepálban, Mongóliában, Tajvanon, Koreában és Japánban gyakorolják. A Mahajána több tucat kisebb hagyományt tartalmaz, mint például a már említettek, és a tiszta föld buddhizmusa, aminek ága a Jodo Shinshu buddhizmus. Ez egy japán iskola, amelyet Shinran Sonin alapított a 13. században. A Jodo Shinshu, más néven a Jodo főtanításai a minket, azaz mindenféle ember, és a Jinen, azaz a teljesen más fogalmán alapul, amely kifejezések által hangsúlyozzák azt, hogy minden lény egyenlő. A hit által támogatott út értelmében a Jodo hívői szerint nem a saját cselekedeteink szerint érhetjük el a nirvánát, hanem csak is az Amitabha Buddhába vetett hittel és a ráhagyatkozás által. Amitabha Buddha ugyanis hatalmas hatással van erre a japán buddhista iskolára. Őt tartják az örök fény buddhájának. Amitabhának egy külön földje van szerintük, és a benne hívők haláluk után nála találnak menedékre. Illetve még egy nagyon fontos eltérés a Theravada buddhizmushoz képest, hogy szerintük nem számít a karma, illetve az, hogy az embernek milyen indítékai vannak az életben, hogy eljusson a nirvanába. Egy másik hagyomány vagy ág a már említett Vajrayana, azaz a gyémántút. Sokan ezt hívják a tibeti buddhizmusnak. A Vajrayana mantrákat, mandalákat, titkos rituálékat, varázslatokat és mély meditációt használ, miközben különböző természetfeletti lényeket imádnak, hogy megpróbálják gyorsabban elérni a nirvánát. Ez a buddhista ág nagy hangsúlyt fektet arra, hogy guruk vagy lámákként ismert tanárok segítsenek az emberek utazásai során. A híres mindenkori Dalai Láma ennek, vagyis a tibeti Vajrayana buddhizmusnak a vezetője. Az elterjedt gondolat téves, miszerint a buddhizmus vezetője lenne, vagy példaképe. A Mahayana, illetve a Theravada ágai nem ismerik el, mint politikai, vagy mint kizárólagos, vallásos tekintélyes személyt, habár nagy tisztelet övezi, a Dalai Láma nincs elfogadott egyetemes státuszban a buddhisták körében. Végezetül pedig nézzük a buddhista kozmológiát. A kozmológia görög eredetű szó és rendet jelent. A buddhista kozmológia bemutatja, hogy hogyan is látják a buddhisták a világot, vagyis a benne lévő rendezettséget. A buddhista kozmológia a világegyetem alakjának és fejlődésének buddhista szövegekben történő jellemzése. Ezt a kozmológiát részletesen leírja a Theravada és a Mahayana irányzatoknál található Abhidharma is. Az Abhidharma egy olyan időszámításunk előtt 3. századi és azután íródott szöveg, amely a buddhista szútrákat tudományos eszközökkel támasztja alá. Az Abhidharma szanszkrit kifejezés és jelentése magasabb rendű tanítás. A buddhista kozmológia világképe nem tekinthető a világegyetem szó szerinti leírásának. Következetlen és nem is lehet következetessé tenni még a korabeli indiai csillagászati adatok tanulmányozásával sem. Azonban nem is annak szánták ezt a kozmológiát, hogy a hétköznapi ember által észlelt világot írja le. Sokkal inkább egy olyan világ, ahogyan a Dibba Csakhu, azaz ahogyan az isteni szem lát, amellyel egy buddha megfigyelheti az összes többi világot és a bennük keletkező, születő és elmúló, vagyis elpusztuló lényeket. A buddhák mellett az arhatok szemléletét is bemutatja. Az arhatok azok a spirituális gyakorló személyek, akik bár még nem buddhák, de már egy magas szintet képesek voltak elérni a megvilágosodás folyamatában. A buddhista kozmológiát két egymáshoz kapcsolódó részre lehet bontani. A térbeli kozmológia, amely a világegyetemen belüli különböző világok eloszlását írja le. Az időbeli kozmológia pedig jellemzi a világok keletkezését és elmúlását. A térbeli kozmológiát további két ágra lehet osztani. Az egyik a függőleges, amely függőleges irányban osztja el a világokat. Némelyik magasabban, némelyik pedig alacsonyabban helyezkedik el.
A másik a vízszintes, vagyis Szahaszra, amely a világokat rendezi ezres, milliós és milliárdos csoportokba. A függőleges kozmológiában a világegyetem sok világból áll, amelyeket lokáknak hívunk. Ezeket nevezik birodalmaknak, mezőknek vagy síkoknak is, amelyek egymásra helyezett rétegekben helyezkednek el. Mindegyik világ egy tudatállapotnak vagy létállapotnak felel meg. A világ azonban nem jelöl egy helyet, mint ahogy az azt alkotó élőlények teszik, csupán a karmájuk tartja azt fent, és ha a lakói elpusztulnak, akkor az egész világ is megsemmisül. Ugyanígy azonban keletkezhetnek is világok az első élő lakó megszületésével. A különböző világok fizikai különválása nem is annyira lényeges, ami igazán fontos, az a mentális létezés különválása. Annak ellenére, hogy az emberek és az állatok egyazon fizikai környezetben osztoznak, mégsem tartoznak egy világhoz, mivel a tudatunk máshogyan fogja fel és reagál a saját környezetére. A függőleges kozmológia 31 létezési síkra van osztva, amelyek 3 birodalomban helyezkednek el. Mindegyik sík külön tudatállapotnak felel meg. A 3 világ a következő. A nem anyagi birodalom 4 birodalma, a 16 finom anyagi birodalom, avagy az alakok 16 birodalma, és az érzéki vágyak 15 birodalma. A bizonyos istenként számon tartott lények, azaz a dévák a buddhizmusban olyan nem emberi lények, akik rendkívüli képességekkel bírnak, hosszabb ideig élnek és általánosságban boldogabbak, mint az emberek. Azonban a buddhista hagyományokban egyikőjüket sem üdvözítik istenként, ezért nem sorolandóak fel például a bodhisattvák mellett a Mahayana buddhizmusban. Azonban a déva kifejezés nem teljesen egyértelmű, ugyanis bármely olyan lényre vonatkozhat, amely hosszabban és boldogabban él, mint maga az ember. A többségük nem Isten a szó hétköznapi értelmében, illetve semmi közük sincs az emberekhez. Míg a bodhisattvák lehetnek olyan emberek is, akiket bizonyos buddhisták imádnak. Érdekességnek említeném meg, hogy Kőrösi Csoma Sándor volt az első európai, akit bodhisattvának nyilvánítottak 1933-ban Japánban. Azaz olyan személynek, aki bár megvilágosodott Buddha, mégis eltolja magától önzetlenségében a nirvánát, hogy segíthessen másoknak a buddhává válás útján. Most térjünk vissza a kozmológiára. Buddha szerint az univerzum időben és térben is végtelen. Az összes világ és birodalom egy egységet alkot, amit szakvalának hívunk. 1000 naprendszer csoportját nevezik Sahasri Lokadat néven. Erről úgy tartják, hogy a tejút méretének felel meg nagyjából. 1 millió naprendszer csoportját hívjuk Divi Sahasri Lokadatunak. De a legnagyobb csoport az 1 trillió naprendszerből áll. Ezt Tri Sahasri Lokadatunak hívják. A buddhista időbeli kozmológia leírja, miképp keletkezik és múlik el egy világegyetem. Egyéb kozmológiákhoz hasonlóan végtelen időt tartalmaz és ciklikusságot. Ez azonban nem jelenti azt, hogy folyamatosan ugyanazok az események történnének benne. Csupán a nappal és éjjel a tél és nyár körforgását jellemzi. Az idő mérésének alapegysége a buddhista kozmológia szerint a Mahákalpa. Sajnos nincs viszonyításunk ahhoz, hogy meghatározzuk pontosan hány évnek felel ez meg, de abban biztosak lehetünk, hogy nagyon hosszú időt takar. Milliárd éveket vagy még többet jelenthet. Egy Mahákalpa 4 kalpára van osztva. A kialakulás kalpájára, ami idő alatt létrejön egy világegyetem, a kialakulás megtartás kalpájára, amely idő alatt a világegyetem megtartja kialakult formáját, a feloszlás kalpára, ami idő alatt a világegyetem egyszerűen feloszlik, haldokolni kezd, illetve a feloszlás megtartás kalpájára, ami idő alatt a világegyetem üres állapotot tart fent. Mindegyik kalpa fel van osztva további 20 antara kalpára, amelyek közül mindegyik egyenlő hosszú. Elmondható, hogy a buddhizmus, mint az emberiség egyik legősibb filozófiája elképesztően összetett és sokrétű. Bár vannak megválaszolatlan kérdései, és nem nyújt választ minden lényeges egzisztenciális kérdésre, mégis a legnagyobbat hivatott ezek közül megválaszolni, hogy miért is szenvedünk és halunk meg. Ez volt a buddhizmus összefoglalója. A vallással kapcsolatban lesz még több különálló videó is, ugyanis a filozófiája hatalmas témától áll fel.
Ha van véleményetek az említett konkrét témákkal, vagy általánosan a buddhizmussal kapcsolatban, írjátok meg kommentben. Köszönöm, hogy velem tartottál. Ha tetszett a videó, kérlek iratkozz fel, valamint lájkold és oszd meg a barátaiddal, ha érdekesnek találtad. További kellemes napot. Sziasztok!